lecsapnak a 6 résztvevőnek a katona pedig. Hát mi egy hívet kezdtük el ezt az üzletet, pontosan július 24-én. Mi is 3 produkcióval kezdtünk, és először elértük, hogy 1-3 produkcióval is föl lehet építeni ezt az üzletet. Legutóbb igazán nem olyan számunkra, hogy pont most lettünk 4-esek, de úgy is terveztük, hogy mielőtt a 10-es 3-as gazdasági osztályba 10 pontok bekerülnek, addigra érjük el a 4-es gazdasági. Ugyanis ezt mondjuk.